És akkor a doboz az elénk is tárul, mivel ez tényleg csak egy doboz, a billentyű már ott muzsikál. A billentyűzetre annyi van írva, hogy magyar kiosztás, ebben a barna switchek vannak, USB-C-vel csatlakozik, alumínium ház, ezáltal nagyon nehéz, 2 év garancia, és RGB programozható világítás, és ugye ez egy mechanikus billentyűzet. A hátoldalán pedig, amit találunk, hogy hát hogyan is van a billentyű kiosztás, és ugyanazok, hogy ez a NK rollware, itt van, fogalmam sincs, hogy mit jelent, alumínium ház, és ez a mikrofunkciók, tehát be tudsz állítani rá dolgokat, mert egy programmal vezérelhető. A belseje is szép stílusos, egyébként szép fekete, és kapunk hozzá ilyen szivacs védő cuccokat, amiben benne van a billentyűzet, és rajta van egy ilyen fekete kis borítás, de sajnos az már nincs meg. És akkor elénk tárul a rohadt nehéz billentyűzet. Fém az egész. A hátulján pedig, amit találunk, egy nagyon nagy logó, ilyen háromszögek, meg a fene se tudja, és ott van egy ilyen kíke kiszedőnk, ki is varázsoltam belőle, és itt, hogy látjátok, ezek már ki vannak cserélve, tehát VASD és E betű a pudding szetre, amit már meg fogok mindjárt mutatni. A billentyű van itt egy SPC Gear felirat, nagyon minimális, és még itt az oldalán is egy ilyen kis gumi. Így is lehet álligatni, tehát mint a többi billentyűn is, ugye, fényerő állítás, ritmus, gyorsaság, stb. Plusz rengeteg mód van még rajta, amivel lehet ezt álligatni, ugye ugyanúgy a hangerő szabályzók, tehát ilyen multi, plusz ezek a gombok is beállíthatók, ugye, külön parancsra egy játékba, és nézzük is meg akkor, hogy hogyan néz ez ki, mert ez egy mechanikus billentyű. Látjuk is, hogy barna switchek vannak benne, a kék az túl hangos, a pirosnak meg semmi hangja, így a barna maradt. Egyébként nagyon jó hangja van, mindjárt nézzünk egy tesztet.